Eneos, Japán első számú motorolaja, importőre a Szakelmetál autóalkatrész. Az utóbbi napokban és hetekben egy csomó az autósokat érintő változás jelent meg, van amelyik komoly és érinti a pénztárcánkat, van amelyik viszont csak pletyka, féligasság és nem feltétlen kell komolyan venni. Ezeket járjuk ma végig, de először is iratkozzatok fel, nyomjatok csengőt, lájkot, aztán már kezdünk is! Az első és talán a legfontosabb, emelik az üzemanyagok jövedéki adóját. A kormány benyújtotta a 2024-es adócsomagot, amelyből többek közt az is kiderült, hogy megnő az üzemanyagok jövedéki adója. Ahogy a hvg.hu megírta, a kormány azzal indokolja a döntését, hogy EU-s kötelezettségszegési eljárás kockáztat, ha az EU-s szintnél alacsonyabban határozzák meg az adószintet. Ha szeretnéd tudni, hogy hogy épül fel az üzemanyagok ára, akkor pár hete megjelent egy remek magyarázó videónk, mindenképpen nézzétek meg, belinkeltem ide a leírásba. Ha a világpiacon a kőolajára hordonként 50 dollárnál több, akkor a benzin jövedéki adója 120 forintról 152,5 forintra nő. Ha pedig 50 dollár alatt van, akkor 125-ről 157,55 forintra emelkedik. A gázolajnál ugyanezek a számok a következőképpen alakulnak. 50 dolláros hordóként világpiaci ár felett 110,3 forintról 142,9 forintra emelkedik, 50 dollár alatti világpiaci árnál viszont 120,3-ról 152,9 forintra emelkedik. Az LPG esetében a közúti járműveknél marad a kilónkénti 95,8 forint, más motorikus célokra viszont 14,685 forintra emelkedik a korábbi 12,72 helyett. A földgázzal hajtott közúti járműveknél normál köbméterenként 28-ról 32 forintra, kilowattóránként 0,30-ról 0,34 forintra emelkedik. A villamosáramnál is lesz emelés, ott 310,5-ről 358,5 forintra nő az adó mértéke. De akkor mennyit fogunk fizetni a kutakon? Ha valóban végbe mennek a 2024. január 1-jével a változások, akkor 40-41 forinttal drágul az üzemanyag átlagosan. Azért ennyivel, mert hiába csak 30-32 forintokról beszélünk, erre még bizony rájön 8 forintnyi áfa. Vagyis az adózott pénzedből megveszed a jövedéki adóval terhelt üzemanyagot, majd az áfát az adóval terhelt összegből számolják ki. Hurrá! Érdekes adalék még, amit a pénzcentrumnak nyilatkozott Grád Otto, a Magyar Ásványolaj Szövetség főtitkára. A minimális jövedéki adószintet euróban határozzák meg. Magyarország a drasztikus árfolyam ingadozások miatt egy ideje a határon billeget, emiatt nem is biztos, hogy szüksége lenne az emelésre, mivel most erős a forint, legalábbis erősebb, mint tavaly év végén, amikor 410 fölött járt, ugye most 370 körül a jellemző, így euróban kifejezve magasabb az adótartalom. A nagy kérdés az, hogy alakul az euró árfolyam az év végéig, viszont ha az emelés szerepel az adócsomagban, akkor vélhetően eldöntöttek tekinthető a kérdés. Na de most akkor, Brüsszel a gonosz, vagy a kormány a gonosz? Nagyon jó lenne egy egyszerű választ adni erre a kérdésre, de nyilván nem lehet. Nekünk most, amit igazán számít, az a Council Directive 2003/96/EC, ami előírja, hogy milyen szintet kell minimum elérnie a jövedéki adónak. Nem minden tagország fizet euróban, ezért az euró árfolyammal kell számolni az ő esetükben. Ezt a 20 éves direktívát a tagországok elfogadták, kötelező mindenkire vonatkozóan. Ha nem teljesítik, akkor kötelezettségszegési eljárás jön. A teljesítéshez mindenképpen emelni kell, viszont ekkora mértékű emelést nem indokol a jelenlegi euróárfolyam és a szabályozás. Ekkora mértékű emelés 420 forint környéki euróárfolyamnál jelentené a minimális szint elérését. Érdemes tehát brüsszelezni? Nem. Ez egy 20 éve elfogadott jogszabály, billegtünk is a megfelelés határán éveken keresztül, az utóbbi 3 évben nem is feleltünk meg. A kormány most mégis hirtelen teljesít, mert 2024-től meg akar felelni. Nagyon. Tehát az igazság nagyjából félúton van. A következő. Gépjárműadó. Nyugi-nyugi, nem kell többet fizetni, csak máshogy kell fizetni. Megváltozik a gépjárműadó befizetésének a rendje, ugyanis eddig évente kétszer kellett befizetni, az első részletet március 15-ig, a másodikat szeptember 15-ig, ám ez a NAV-nak rengeteg plusz feladatot adott, arról nem beszélve, hogy sokan az első befizetés után letudottnak érezték a kérdést, és a másodikat egész egyszerűen elfelejtették, utána jöttek a mindenféle pótlások meg húzavonák. Jövőre, ha megtörténik a változás, már egy összegben kell fizetni április 15-ig. Ha valaki nem tudná egy összegben befizetni, úgy kérhet egy 5 hónapos részletfizetést a NAV-tól. A gépjárműadó összege az mellesleg függ az autó korától és a teljesítményétől, ezt itt mellettem olvashatjátok. A tanulság, vegyél öreg és erős autót, mert sok lóerőn sok gépjárműadót lehet spórolni.
és felmerült két dolog a műszaki vizsgáztatással kapcsolatban is. Az egyik egy, hát nevezzük pletykának, mendemondának, ami mindenféle autós Facebook csoportokban tűnt fel, és az egyik legrémisztőbb sokaknak az volt, hogy ezentúl fotózzák és vizsgálják a DPF meglétét az autóban. Ez ugye a Diesel Particular Filter, vagyis a részecske szűrő, egy jellemzően nagyon drága alkatrész, amit hogyha tönkre megy, sokan egész egyszerűen kiszerelnek, és szoftveresen átírják úgy az autót, mintha nem lenne benne, hogy ne dobjon értelemszerűen hibaüzenetet. Megkérdeztem egy műszaki vizsgálomás vezetőjét, hogy mi a helyzet ezzel az állítással kapcsolatban, és azt mondta, hogy igen, vannak olyan vizsgálomások, ahol a DPF, tehát a szűrő meglétét képekkel is dokumentálni kell, és fel kell tölteni a központi rendszerben, nem elég az egyszeri szemrevételezés. Természetesen műszaki mérés is történik, kipufogógáz elemzővel vizsgálják. Viszont általános direktíva nincs, tehát ez nem egy országos érvényű teljesíteni való feladat a vizsgálomások számára, hanem a vizsgálomást ellenőrző szerv saját hatáskörében adhat ki olyan utasítást, hogy ezentúl fotózni kell a DPF-et, és fel kell tölteni, hogy megvan-e. Na most, ezúton is kérünk mindenkit, hogy ne üsse ki a DPF-et, mert az bronyóság. A másik hír, aminek már viszont tényszerű alapja is van, és szintén kapcsolódik a műszaki vizsgáztatáshoz, az az, hogy vizsgálni fogják ezentúl az autó fogyasztását. Ez csak a 2021 utáni autókra vonatkozik, és OBD olvasón keresztül valósulna meg, tehát nem kell ezekre a baromságokra adni, amit sokan már mondtak, hogy majd ott a vizsgabiztos autókázik az autónkkal, meg fékpadon nyektetik, meg hasonlók. Nem. Egész egyszerűen lekérik az OBD-ből. Nem egészen tisztázott még az, hogy hogyan jutnak el majd ezek a megfelelő bürokratához ezek az adatok, de az biztosnak tűnik, hogy azt célozzák ezzel a szabálymódosítással, hogy ne a gyártók által a laboratóriumi körülmények között kimért fogyasztási adatok, hanem valós fogyasztási adatok kerüljenek be a rendszerbe, tehát hosszú távon alapvetően ez mégis azért a vásárlóknak lesz jó. Mellesleg, ha valakinek ez nem fog tetszeni, akkor a tulajdonos nyilatkozhat úgy, hogy köszöni szépen, nem járul hozzá, ilyenkor a vizsgálomás nem szolgáltathat ki adatokat, és a vizsgáztató meg sem próbálhatja kinyerni az adatokat. Az még egy kis adalék, hogy amúgy a vizsgáztatónak ezzel meglehetősen nehéz dolga van, hiszen a gyártók az utóbbi időben elkezdtek törekedni arra, hogy ilyen mindenféle OBD olvasókkal ne lehessen csak úgy kiolvasgatni adatokat, főleg fogyasztási adatokat, mert hát azért gyakran eltér a gyártó által mért adattól az, amit a tulajdonos produkál az autóval. Ennyi voltunk mára, ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, nyomjatok csengőt, lájkot, és találkozunk egy hét múlva.